Sziasztok! Lássuk, hogy a következő 48 óra mit tartogat számunkra. Ismét két választási lehetőség van. Van egyszer a cigánykártya és a tarotkártya. Úgyhogy vágjunk is bele. Lássuk, hogy aki a cigánykártyát választotta, számára mit tartogat a következő 48 óra. Mivel sokan nézitek, ezért egyáltalán nem biztos, hogy a ti esetekben fog bekövetkezni, vagy hogy ott biztosan be fog következni. Ez a lehetőséget rejti néhány vagy több néző számára, és ezt majd kiderül. Az egyéniekből lehet valamennyivel pontosabb információt megtudni, ilyen kollektívből nehezen. Lássuk akkor a cigánykártyát választók számára, mit tartogat a következő 48 óra. Hát az előző 48 órának gyönyörű lapjait követően ezek a lapok most egyáltalán nem olyan szépek, mint azok voltak, úgyhogy kijött a veszteség, a bíró, az ellenség, a halál és a katonatiszt. Valamilyen olyan élethelyzetet mutat, amelyben egyfajta döntés szükségessége fölmerül, és ez a döntésnek lehetséges, hogy nincsen jó megoldása. Tehát nincsen olyan verziója, ami kifejezetten jó lenne. Lehet rossz és kevésbé rosszabb közül választani. Ezt látjuk most. Ugyanakkor követi a halál lapja, ami meg azt jelenti, hogy egy első ránézésre nem túl jó dolog, az képes olyanná átalakulni, ami hát sokkal jobbat jelenthet. És a sort a katonatiszt zárja, ami utalhatta arra, hogy munka, tehát, hogy ez munkaterületén van ilyen döntési helyzetünk, hogy nem jó, meg rossz közül kell választani, de utalhat egy olyan változásra is, aminek a következtében egyfajta eltávolodás jön létre, valamilyen távolságtartás. Az is lehetséges, hogy például ebben az esetben, hogyha párkapcsolatról vagy kapcsolatról beszélek, akkor úgy érezzük, hogy itt döntenünk kell, és egyik variáció sem tetszik nekünk igazán, mondjuk egy kapcsolatban, de az képes a döntésünk, és itt most én úgy látom, hogy teljesen mindegy, hogy melyik döntést hozzuk meg. A végeredmény úgyis az lesz, hogy át fog bennünk ez transformálódni valami egészen mássá. Talán egy rálátássá. Talán azzal, hogy meghozunk egy döntést, egy új szemszögből tudunk rálátni arra a kapcsolatra, és ez a távolság, ahonnan rálátunk erre a kapcsolatra, egy egészen más oldalát mutatja meg, egyes esetekben eléggé kijózanító oldalát is meg tudja mutatni, úgyhogy tulajdonképpen ezt jelenti a halál, hogy egy pozitív eredmény is születhet az eleve rossznak látszó dolgokból. De kérdezzük rá itt a veszteségre, hogy mit jelenthet itt a veszteség. Milyen veszteségre utalnak itt a következő 48 órában, milyen veszteséges helyzetre,
Hát kijött a házasság, a találkozás, a hamisság és a szerencsétlenség lapja, és ez itt a párkapcsolati vonalat erősíti, illetve hogyha munkáról van szó, akkor a munkahelyen egy olyan találkozást jelölhet, ami hát ilyen jópofizós, így mondanám, hogy jópofizós találkozás, viszont nem lesz valami nagyon jó végkimenetele, sokkal inkább úgy érezzük, hogy ez kár volt erre időt fecsérelni. Tehát az egyik döntési helyzet, döntési szituáció, a munkára vetítem le, akkor ez lehet. Amennyiben párkapcsolatra, illetve a kapcsolatra nézzük, akkor jelenthet ez egy olyan helyzetet, amelynek során például egy 3-as kapcsolódás lehetősége is kirajzolódik, és ott egy találkozás miatt, vagy találkozás következtében hazugságokra kényszerül valaki, és itt most nem tudom azt mondani, hogy te vagy a másik, valamelyikőtök, vagy valaki, és ez egy eléggé szerencsétlen helyzetet produkál, ami hát veszteséget, összességében valamilyen veszteséget okoz. És akkor most megnézzük azt, hogy mit jelent itt az ellenség lapja. Mit jelent az ellenség? Itt, most. Mi az, ami közül ugye dönteni kellene? Kijött rá az örvendezés, a szerencse és a szomorúság lapja. Így az ellenséggel kombinálva, nekem az jönne, hogy ez a belső elnyomás, tehát a belső érzéseink, gondolatainknak az elnyomása, amelyek valójában szomorúak, valójában negatívak, de mi fogjuk magunkat, és azt mondjuk, hogy nem, ezek szépek, ez jó én nekem. Ez tipikusan az a helyzet, például párkapcsolat esetén, amikor már jó ideje tudjuk, hogy nem működik az a kapcsolat, és időnként föl jönnek bennünk ezek a gondolatok, hogy miért csinálom ezt, vagy tényleg jó ez nekem? Tehát amikor már ezek így megfogalmazódnak bennünk ezek a kérdések, na akkor már lehet tudni, hogy nagyon nem jó ez nekünk, de az ellenség lapja most itt azt mutatja, hogy de eznek ellenére mi fogjuk magunkat, és azt mondjuk, hogy minden szép és minden jó, és még tűrünk. Mert hát türelmesnek kell lenni, majd biztosan alakul, vagy ragaszkodunk ahhoz, ahol élünk, és nem akarunk változtatni. És persze ez egyenesen vezet a halálhoz, szó szerint és képletesen is. De szó szerint itt most a halállapja következik. A képletesen az pedig az, amikor már így megtagadjuk magunkat, ilyen szinten, tehát olyan szinten tagadjuk meg magunkat, hogy a legbelsőbb énünknek mondunk ellent, akkor az előbb betegséghez, aztán pedig végül is a halálhoz vezet, fizikai szinten is. Tehát erre mondják azt, hogy a lélektől betegszik meg az ember. Igen, amikor teljesen megtagadjuk magunkat. Tehát ez a két döntési szituáció mutatkozik, és persze ez nem csak párkapcsolatra vonatkozik, ugyanígy lehetünk a munkahelyünkön is, hogy a pénz miatt, vagy hogy hogyan találok másik munkát ilyen bizonytalanság miatt, és ugye ez megint a komfortzóna, csak másképp, más szituációban értelmezve. Szóval, hogy ezért megalkuszunk, és a megalkuvás az a egyenes, kitaposott út
a halálhoz, ami lehet egy átalakulás, ha még az úton járva, ezen a kitaposott úton járva feleszmélünk, és rájövünk, hogy ha változtatunk rajta, akkor kapunk még egy esélyt, és ha nem változtatunk, akkor viszont belebetegszünk, és akkor, mint mondtam, előbb-utóbb oda vezet. És erre a következő 48 órában ennek a felismerésére kapunk lehetőséget, úgy gondolom. Nem gondolom, hogy ez a haláleffektus, tehát ez a nagy átalakulási effektus, ez megvalósulna sok ótok esetében. Sokkal inkább arra gondolok, hogy rájöntök arra, hogy mi az, ami számotokra olyan mérgező helyzet, amit már nem kell tovább tartani, amit már muszáj lenne változtatni, hogy elkerüljétek a legrosszabbat, és ez a változtatás, ez a halálváltoztatás, tehát amit az előbb is mondtam. Tehát úgy kell, meghozzátok a döntést, ezt vagy azt, de az mindenképpen egy változtatáshoz fog vezetni. És ez a változtatás hozza meg számotokra azt, hogy még inkább rálássatok a helyzetre, és még inkább meglássátok azt, hogy ebből nektek mi a jó. És én most itt erre helyezném a hangsúlyt, hogy nektek mi a jó, mert mai társadalmunk arra nevelt bennünket, hogy magunkat fontosnak tekinteni, az nagyon önző dolog. Az nem egészséges, az beteges dolog, és hogy ez negatív. Ugyanakkor meg, ha magunkat elnyomjuk, mint ahogy itt az ellenség lapja mutatja, akkor azzal megöljük magunkat, és egyáltalán nem az a cél, hogy mi feláldozzuk magunkat, nem azért születünk, hogy feláldozzuk magunkat, hanem azért, hogy örvendezzünk, tényleg örvendezzünk, ne csak látszólag. És ez a 48 óra tulajdonképpen erre ad lehetőséget, hogy ezt a felismerést mi megtegyük, és elhiggyük, hogy jogunk van nekünk örvendezni, és jogunk van nekünk is megélni az örömöket, és nem csak testi szinten, hanem úgy belső mélységekben. Ezt mondják a cigánykártyát választóknak a lapok. Hát remélem, hogy sokótoknak ez valóban segítséget jelent, és sokótokban legalább elindít egy gondolkodást. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok! És akkor most nézzük, hogy mit mutatnak a tarókártya lapjai. Mit mutatnak a tarókártya lapjai, akik a tarót választották. Sziasztok, akik a tarót választottátok! Megnézzük, hogy nektek a következő 48 órára mit mutatnak a lapok. Mielőtt megszólalnék, jobb, hogyha úgy gondolom, hogy befogom a számot, mert azt szerettem volna kezdeni, hogy hú, de jó, mert hogy ugye a botok 6-ossal indul, és mire kimondtam volna, addigra ott volt a kardok 5-öse, az viszont már nem annyira szép és jó. Középen a remetével, aztán a halállal és a botok 7-esével, tehát ez így önmagában véve nem egy csodás lap, egy jó, egy rossz, tehát inkább ilyen. Viszont nagyon érdekes, hogy itt van a halállapja is, megint, és a remete is középen, tehát mindenképpen abból az alaphelyzetből indulnánk ki, hogy egy ilyen jó kis élethelyzetben vagyunk, de a saját gondolatainkkal képesek vagyunk ezt az élethelyzetet elrontani. Képesek vagyunk túl agyalni a dolgokat,
olyan szinten képesek vagyunk túlagyalni a dolgokat, hogy ezt a környezetünkre is kivetítjük, és akár ilyen durva konfliktus helyzeteket hozunk létre, csak azért, mert mi gondolunk valamit. De lehet, hogy ez valamelyik másik, tehát a környezetünkben lévő más valaki gondolja túl bizonyos dolgokat, és a középen a remetével nekem az egy óvaintés, tehát egy figyelmeztetés arra, hogy álljunk meg, mielőtt tovább megyünk innen. Tehát amikor a helyzetben odáig eljutunk, hogy már a másikkal való veszekedést fontolgatjuk, vagy esetleg el is indultunk már a veszekedés útján, akkor álljunk meg, fogjuk vissza magunkat, és mélyedjünk el, hogy tényleg megéri, tényleg fontos ez számunkra. És ha kell, akkor változtassuk meg a nézőpontunkat, változtassuk meg a érzelmi attitűdünket olyan szinten, hogy pont ellentétes. Tehát, hogyha tele vagyunk haraggal, akkor csillapodjunk le. És úgy csillapodjunk le, hogy ne is adjunk más támadási felületet magunknak. Így elmondva elég könnyű ezt elmondani. Megvalósítani sokkal nehezebb. Nagyon nagy gyakorlatot igényel az, hogy az ember, amikor dühös, amikor felhúzták, akkor képes legyen megállt parancsolni magának, és én nekem most az jön ebből így, az a gondolat jött, hogy talán ennek a kirakásnak a legnagyobb, a legmélyebb üzenete az, hogy tanuljuk meg kezelni ezeket az indulatokat, az érzelmi kirohanásainkat, tanuljuk meg átalakítani, átformálni, tanuljuk meg megvédeni magunkat azoktól a saját magunkban keletkező érzelem megnyilvánulásoktól, amelyek kárt okoznának nekünk. És nem tudom, miért még sosem figyeltem meg, hogy így a halállapjával, ahogy a ló a más embereken végiggázol, vagy keresztül gázol. Talán ezt jelenti, hogyha képesek vagyunk megfékezni az indulatainkat, és valami pozitívvá, mássá alakítani, akkor nem gázolunk keresztül a másik embereken. Akkor ez a védekezés már teljesen értelmetlen lesz, mert nem mentünk keresztül rajtuk. Megnézzük itt, mit jelent megnézzük a kardok ötösét. Mit jelent itt a kardok ötöse? Milyen vitára, veszekedésre utal ez? Hát kijött rá a férfi főszemély és a nyilvánosság, és egyes esetekben lehetséges az, hogy a számotokra, ha nő vagy, számotokra kedves férfi személlyel kapcsolatos, vagy az ő viselkedésével kapcsolatos érzelmeitek, azok amelyek majd ehhez a konfliktushoz vezethetnek. Például ő hogyan viselkedik a nyilvánosság előtt, vagy hogy ő nem vállal fel benneteket a nyilvánosság előtt, és ezzel kapcsolatosan indulnak el bennetek haragos, dühös gondolatok, és lehettek hajlamosak arra, hogy mondjuk a fejéhez vágnátok, de azt mondják a lapok, hogy esetleg tartsatok önvizsgálatot, mielőtt ezt megteszitek. Tényleg igazatok van? Tényleg csak ő, és itt nem azt mondom, hogy ő nem teszi meg, de megteszi,
ha egyszer már ezt így bennetek kialakult, de azt kell megvizsgálni, hogy csak ő viselkedik így? Csak ő az, aki felé jogos ez a kritika részletekről? Vagy esetleg ti magatok is? Ha ti vagytok férfiak és úgy nézitek ezt a vetést, akkor a ti viselkedésetekkel kapcsolatosan illethetitek saját magatokat váddal, és akkor erre hív fel, vagy szólít fel titeket a remet alapja, hogy nézzétek meg magatokat, és mielőtt úgy nagyon túl kritikusak lennétek magatokkal szemben, akkor ezt gondoljátok végig, és próbáljátok olyan szemszögből nézni, és ez már mind a két félnek szól, tehát ha nő vagy ha férfi, akkor próbáljátok ezt olyan szemszögből nézni, hogy ha így viselkedem, vagy ha úgy viselkedik a másik, vagy én, tehát mindegy, akkor ezzel kinek ártok, és ki az, kinek ártok igazából. És ha megállapítod, hogy kinek ártasz, akkor utána is neked védekezni kell továbbra is, vagy van-e, vagy létezik olyan megoldás, amikor már nem kell védekezned? És én nekem úgy látom ebből a kijött 48 órás lapokból, hogy erre lehet számítani a következő 48 órába, hogy olyan események következnek be nálatok, amely ennek az átgondolására ösztönöz, és megállapítsátok azt, hogy mit kellene tenni ahhoz, hogy ne okozzatok másnak fájdalmat, ugyanakkor meg ne kelljen állandóan védekező pozícióban lennetek, hanem igenis érvényre tudjátok juttatni a saját kívánságotokat, ti a győztes oldalon álljatok, ti legyetek a hadvezérek, és ne a védekező egyének. Tehát a botok azok ne felétek irányuljanak, hanem egy győzelmi örömöt fejezzenek ki. Mert hogy most ebben a pillanatban úgy néz ki, hogy abba az irányba haladnak a dolgok, de fordítsátok meg, és ebből a pozícióból jussatok el a másikba. Akik ezt a tarótkártyát választották, nekik köszönöm szépen, hogy itt voltak, meghallgattátok, és köszönöm, hogyha visszajelzetek, hogy milyen módon ismertetek magatokra, illetve magatokra ismertetek-e, és köszönöm, ha lájkoltok, feliratkoztok, minden jót kívánok nektek, sziasztok!